We are now in Gyulai. This is a very small city in Hungary. Actually, it's a town. It's a town without mobilization, a town without transition. It means that people who born here, they rise up here. There are 1,000 people living here and the unemployment rate is really very high. There are a huge Roma community living here in Gyulai, and before starting the Gyulai model program, they didn't have any job here. Gyulajon vagyunk, a plébánia épületénél. Itt a plébánia kertjével is termelünk zöldségeket, gyümölcsöket, és ezeket a közmunkaprogram keretében termeljük, ahol 57 személyt, akik előtte munkanélküliek voltak, 57 személyt, per pillanat 57 személyt foglalkoztatunk, és ebbe durván az arány a hölgyek vagy nők száma és a fele-fele arányba oszlik meg a férfiak és a nők száma. Most a községnek, a lakosságának az összetétele az olyan 71-2%-ban roma nemzetiségű, és elég sok tényleg olyan helyzetben levő család lakik vagy lakott itt, akik segítségre szorultak, és ez a program ez lehetőséget adott nekik ahhoz, hogy itt újra elkezdjenek dolgozni, és termeljenek, és lássák, hogy milyen értelme van, meg milyen értéket tudnak ők itt létrehozni. Csökkent a faluban a munkanélküliek száma, és többen vannak vidéki munkalehetőségek, és páran eljárnak vidékre, de a nagy része az itt helyben dolgozik. És ebben a programban tényleg most már úgy cserélődnek az emberek, mert ha elmennek, akkor ezt a létszámot mindig tartanunk kell, és azért az embereket, sok ember van olyan, akit meg kell tanítani a munkára, de ha egyszer megtanulja a munkát, akkor már utána talán tudja. És tudja csinálni. És szerencsére nincs is gond az embereken, úgy gondolom, mert bármikor szükség van rájuk, és be kell jönni hirtelen, vagy olyan munka van, akkor tényleg lehet rájuk számítani. Én közmunkaprogramban dolgoztam a hivatalnál. Volt polgármesterünk Dobos Mária, ő volt az, aki ide küldött, tehát már az épüléstől, a takarítástól, a kezdetektől itt vagyok. Én azért kerültem ide, és a másik kolléginám is azért, mi együtt dolgoztunk kint a kertekben, tehát a termelést ott kint kezdtük, aztán ide kerültünk, igen. Minket választottak ki, úgy gondolták, hogy jól lesz, de szerintem jó is. Ők már a gyermekeiknek, meg a leszármazottaknak el tudják mondani, meg tudják mutatni, hogy mit, hogyan kell, hogy lehet akár megművelni egy kertet, vagy permetezni, vagy bármilyen ami a munkával kapcsolatos dolgot, hogy kell megcsinálni, hogy kell nekiállni egyáltalán, hogy kell csinálni a dolgokat. A következő nemzedék az már azért tényleg hozzá tud nyúlni valamihez, és úgy tud megindulni az életbe, hogy nem tudatlanul, hanem valami kis fogalma, meg azért van hogy az élet miből áll végül is. Mert itt sokan előtte segélyből éltek, meg innen kaptak támogatást onnan, és nem tudták értékelni azt, amit kaptak. De így most azért, hogy munkával keresik meg ezt, amiük van, így most már azért tudják értékelni, hogy csak munkával jobban is azt, amit ő megkeres, saját kezével dolgozik meg érte, meg saját eszével, azt sokkal jobban tudja értékelni, mint amit úgy kap valahonnan. This is a very good example for the cooperation between the NGOs, local government and the Roma community. So this was the basic for our Roma as a resource program. This Gyulai project is in the good practices because we would like to show Europe that that's the best way that Roma community can integrate into the society. While they have job, they have income, they can afford to buy better houses, for example. They can afford to raise their children in a better condition. So job is the basic of every Roma integration program. Van egy kollégánk, aki vegetáriánus, és ő ilyen termékeket gyárt, és igen, sikeres volt a gyártás, tehát már gyártjuk ezeket a termékeket, tésztaszószokat, krémeket.
Itt ebbe az épületbe, ahol most ülünk, egy növényfeldolgozó üzem van, növénytartósító üzem. Itt zöldség-gyümölcs alapanyagból tudunk készíteni egyrészt hagyományos termékeket, savanyúságokat, lekvárokat, lecsót, különböző szörpöket, és két szakács termékfejlesztőnknek köszönhetően ebbe az évben már elmozdultunk egy magasabb kategóriás termékekbe, amikről azt gondoljuk, még a piac nem bizonyította be, de hogy azt gondoljuk, hogy talán egy kicsit magasabb hozzáadott értéket képviselnek. Különböző csatnik, például amit kihoztam, ez egy mazsolás almacsatni, de van narancsos cékla, szilvalekváros hagyma, szilvából nem csak lekvárt készítünk most már, hanem különböző mártásokat, ugyanígy a megyből is, megyszörp és magozott megybefőttön kívül megymártást is készítünk. Kisebb kiszerelésbe, ezek próbagyártások, azért nem szerepel rajta címke. Szóval, hogy ilyen termékeink vannak, és van egy másik két termékcsoport, ezek paradicsomos alapú tésztaszószok, abból is 4-5 féle különböző paradicsomos tésztaszósz van, és különböző szendvicskrémeket készítünk, ezek pedig különböző magokból készülnek, ez aszalt paradicsomos magkrém, egészen sokféle mag van benne, nem tudnám elsorolni. Tök magos szendvicskrém, vannak ilyen vegáns kajáink, ez vegetáriánus kolbász zsír, teljesen olyan megszólásig a kolbászsírhoz hasonló, az íze is, illata is minden. És akkor csinálunk majonézes tormát, majonéz nélkül, kesudióval készül ez például. In the last 2 or 3 years, we recognize that there are a lot of workplaces in the labor market, and on the other hand, we saw that Roma people don't get job easily because of the discrimination, because of lack of knowledge, or because the employees had some concerns with Roma employees. So we would like to change this. We want to change the discourse, we want to change the attitude of the employers, and we would like to persuade them to give workplaces also for Roma people, because they are very important and they are very good workforces. So we also would like to change this kind of attitude with a lot of campaigns and with a lot of raising awareness events. So Gyula is a good example for this, because everyone worked together in an integrated way. Az egész projektnek még nagyon nagy haszna van abban a szempontból, hogy most el lehet menni, akik itt főleg a közmunkaprogramban dolgozóknak, el lehet menni a kertjeiket, meg lehet nézni, mert ott is elkezdtek termelni, sokan elkezdtek gazdálkodni, kertészkedni, és elég sokan most rendbe tartják a kertet, és megtermelik saját maguknak, nem a teljes mennyiséget egy évre, de saját maguknak termelnek, és ellátják magukat ezzel a gyümölccsel, zöldséggel, ilyesmivel. Tényleg nagy dolgok, jó dolgok vannak, és tényleg fejlődött Gyula ahhoz képest, amit visszamenőleg mondjuk 10 évvel ezelőtt volt itt. Mert akkor mindenki segélyből élt, mindenki a postást várta, és most azért a legtöbben mindenki dolgozik. A sztori ott kezdődött ugye, hogy én Pesten dolgoztam sokáig, és így nyílt egy üzem, valamikor 2015 márciusában, vagy hogyan volt ez? És volt itt előttünk egy hentes, és igazából nem bírta ezt a melót, és akkor engem megkeresett a Leo Pesten, hogy nincs kedvem visszajönni, ugye, mert én gyulai voltam, vagyok is még mindig, és én azért mentem el Pestre, mert itt akkor nem volt munkalehetőség. Volt ez 2003-ban mentem én innen el, ott találtam munkahelyet, ott dolgoztam hentesként, több munkám volt, de legtöbbször hentesként tevékenykedtem, és beszéltünk Leóval, leültünk, mondta, hogy van egy ilyen üzem, és mondta, jöjjek vissza, nézzem meg, hogyha tetszik és ha van kedvem,
akkor jöjjek vissza ide. Elég gyakran előfordult, hogy akik hozzánk bejönnek a közfoglalkoztatásból dolgozni, néhány hónap vagy fél év, van akinek egy év is kell, itt eltöltött munka után tovább lépnek a nyílt munkaerőpiacra. Őket itt az üzem előtt nap mint nap látjuk, hogy szállnak föl a munkásjáratra és elmennek a legközelebbi városba, vagy egy kicsit távolabbi városba, és 3 műszakban, például egy összeszerelő üzembe dolgoznak tisztességes bérért. És nagyon örülünk neki, hogy sok családot ehhez hozzá tudunk segíteni, hogy közfoglalkoztatás után itt egy kicsi eltöltött idő, ami egy kicsit olyan szigorúbb szabályok, keretek között végzett munka után elmenjenek a nyílt munkaerőpiacra. Ahhoz, hogy ugye dolgozni lehessen, el kellett menni innen messzire, tehát nem volt itt mindig akkora munka lehetőség, mint most. Úgyhogy még diákfejjel persze elmegyünk, reggel 6-kor keltünk, este 7-ig ráérünk, de most már van egy kislányom, és azért 8-tól 4-ig nem mindenhol van munka. Tehát ezt hozzá kell tenni, hogy azért ez helyben van, itt van az óvoda, az iskola is, tehát ez nekünk így nagyon jó. És mondjuk nincs olyan dolog, amit ne lehetne a Góréval megbeszélni, úgyhogy ez tényleg jó. Mi egy szociális szövetkezet vagyunk, 8 magánszemély alapító tagságával és a helyi önkormányzat és a Máltai Szeretett Szolgálat közreműködésével jött létre a szövetkezet. Legfőbb célunk az úgy fogalmazható meg, hogy egy foglalkoztatási programot működtessünk itt a faluban. Egyrészt van 11 munkavállalónk, akik a növénytartósítóba, a húsfeldolgozóba és az üzleteinkbe dolgoznak. Tehát, hogy ez önmagában már azért itt helyben Gyulajon egy nagy foglalkoztatónak számítunk mi. Tehát ez az egyik része. A másik része az, hogy az alapanyag felvásárlásainkat megpróbáljuk úgy koordinálni, hogy egyrészt a helyi önkormányzat közfoglalkoztatási programjában megtermelt növényeket, zöldségeket, disznókat vásároljuk meg és dolgozzuk föl itt. Másrészt pedig nyitva van az ajtónk mindenki előtt, aki helybe növényt termel, vagy disznót nevel. Nagyon szeretnénk, hogyha egy olyan 4-5 év távlatában Gyulajon lenne 30-40 olyan család, akinek mi egy kiegészítő jövedelemszerző tevékenységet tudunk itt biztosítani azzal, hogy ő bármit termel otthon a kertjébe, garantáltan felvásároljuk az aktuális piaci áron, és ezzel néhány 100 000 forint jövedelmet tudnánk biztosítani a családoknak, ami nagy segítség itt helyben. It's also very important that the ingredients made here in this town, in Gyulai. So it's not from other countries, it's not from Spain, it's not from Turkey. These tomatoes are grown here. And if you drink tomato juice, then you exactly know that it's made from tomato from Gyulai. We want to share this project with other EU countries because we believe this is a good practice on the labor market. This is a good practice on good cooperation between a lot of organizations, and we believe that we can change attitude with this project also. So this Gyulai model is one of the best practices in Roma as Human Resources project.